család kriptájában? Értsd meg, Barbara, nem szállhatok szembe a lányom akaratával. Gondolj egy kicsit bele, hogy mind ment keresztül az esküvője napján. Ha bebizonyosodik, hogy az a söpredék küldte a virágot, megtiltod, hogy Soledad Cruz-t a családi kápolnában temessék el? Válaszolj, Gonzalo! Ígéretet tettem Soledadnak, és mindig megtartom a szavam. Mondd meg a többieknek, hogy a mai akciójukért a fejüket fogom venni. Beigazolódott a gyanúm. Nincs kétség. A virágokat biztos, hogy Margarita, Gardenia és Flor küldte. Ezért el kellett fogadnom a hína ajánlatát. Ezt Jacintótól hallottad? Természetesen nem. Nem árulná el a feleségét és a rokonait. Szervusz, lányom. Gyere be, kicsikém. A vendégek hazamentek? Damian most kíséri ki őket. Mi történt? Mondd már. Éppen a virágcsokorról beszélgettünk, és Barbara szerint Gardenia küldte, és Margarita. Ez nem csak feltételezés, drágám. Bármennyire is nehéz beismernünk, biztos vagyok benne, hogy ők voltak azok. Ha mégsem, akkor mivel magyarázod, hogy Gardenia eltűnt a ceremónia előtt? Nem tudom, miért ment el, de már mondtam, Barbara, hogy nekik nincs ehhez semmi közük. Azért véded őket ilyen vehemensen, mert tudod, hogy ki vagy kik a felelősek ezért? Csak annyit, hogy ők az égvilágon semmiről sem tehetnek. Kedvesem, joggal vagy mérges rám, amiért nem szóltam neked Soledad haláláról. Hát jól van. Hibáztass csak, amiért meg akartalak kímélni a fájdalomtól az esküvődön. És amiért teljesítettem a kívánságát annak a nőnek, akit úgy szerettél. Barbara, drágám. A Power Milk vezetői nem köntörfalaznak, és mindenről gyorsan döntenek. Az a lényeg, hogy egy csekkel a kezedben tér vissza New Yorkból. Ne játszd az okos üzletembert, kérdés nélkül tedd, amit az amcsik mondanak, és mindenről azonnal tájékoztass. Hannibal, és abban az esetben, ha az amcsik... És a legfontosabbat elfelejtettem. Ne gondolkodj! A döntéseket itt fogjuk meghozni, megértetted? Barbara, hozzáfűznél még valamit? Nem, Hannibal. Te úgyis mindent kézben tartasz. Nem is értem, miért kérdezel tőlem bármit. Az én véleményem úgysem számít. Édesem, téged kereslek. Barbara. Ezt a problémát sajnos nem tudod megoldani. Rájöttem, hogy a gyerekeid nem bíznak bennem. Ne mondd ezt, életem. Annyi az egész, hogy Fernanda nehéz időszakon megy keresztül. De hidd el, ez nem ellened irányul. Akkor miért olyan biztos benne, hogy nem azok az átkozott cselédek keserítették meg az államesküvőjét? Miről van tudomása, amit nem akar elmondani? Sem ő, sem más, mert egyelőre titokban kell tartanunk, hogy Eduardo visszajött. Könyörgök, papa, tartsd ezt titokban. Te tudod? Elmondta. Még hazudni sem tudsz, vénbolond. Nagyon bízom abban, hogy hamarosan kiderül az igazság. Igen. Nekem is ez minden vágyam, drágám. Ezért sem értek egyet Fernandával, hogy a megkérdezésünk nélkül döntött ebben a kérdésben. Én is egyetértek Hanniballal.
Kezdem érteni, mire céloznak a politikusok, mikor az értelmetlen handabandázás alatt a demokrácia ünnepét értik. Santiago, ez komoly dolog. Illetve ez a demokrácia ünnepe is. Ezért is kell megfelelnünk a demokrácia követelményének. A szavazásnak. A mélyen tisztelt Camilo Elizaldénak is szavaznia kell. Most, hogy mondod, hol van Camilo? Mikor legutoljára láttam, jó úton volt afelé, hogy a végén egy szemetes zsákban végezze hullarészegen. Santiago, menj el testvéredért. Na gyere! Így, né. Tehát, ebben az állapotban, drága Camilo testvérünk, látatlanban fog szavazni, anélkül, hogy felfogná, mi forog kockán. Lenyűgöző, hogy a demokráciában mindenki egyelőnek számít. Egyszer mindenkorra döntsük el a kérdést. Egy pillanat. Ez csak az Elizaldék hatáskörébe tartozik. Úgyhogy engedelmetekkel én visszavonulok. Drágám, hová mész? Várj egy kicsit. Maradj itt velünk. Kérlek. Elnézésüket kérem. Viszlát. Aurora! Később talán. Mondd, hogy ennek az egésznek a dadánkhoz van köze. Ez nevetséges, elég a marhaságaidból. Hát persze, így derítjük ki, hogy ki a vezéregyéniség a családban. Elég legyen, Santiago. Gyerekek, nem akartam, hogy idáig fajuljon a helyzet. Soledad Cruz állt a legközelebb ehhez a családhoz. Tisztességes, becsületes és hűséges volt. Megígértem neki, hogy magammal viszem, bárhová megyek is. És ebbe beletartozik a halál is. Egy szó mint száz, biztosított helye van a birtok kápolnájában, világos? Anyánk, sosem értett ezzel egyet. Csendet, Hannibal. Tiszteletben tartom, hogy nektek is jogotokban áll dönteni a családunk sorsáról. De elismétlem, hogy Soledadnak minden joga megvan ahhoz, hogy itt nyugodjon. Nagyon szépen köszönöm, papa. Úgy vélem, itt az ideje szavaznunk. Kezdte, Barbara, mivel a papa felesége vagy, így jogod van hozzá. Végeredményben, ahogy most áll a helyzet, itt fogsz élni, vagyis halni ebben a családban. Nos, ebben az esetben úgy vélem Damiannak is jogában áll szavazni. Ugye? Mivel már ismeritek az álláspontomat, én nem veszek részt a szavazásban, ne legyen hatással a végeredményre. Csak időpocsékolás. Soledad földi maradványai ott fognak megrohadni, ahol most is vannak. Te jössz, Damian. Gyerünk. Mellette. Már csak te maradtál. Tiszteletben tartom az édesanyátok emlékét, és hogy apátok milyen döntéseket hozott a múltban. Azt is elismerem, hogy Soledad Cruz nagyszerű munkaerő volt. Megérdemel egy tisztességes nyughelyet, ami nem feltétlenül a családi kripta. Úgy vélem, jobb neki azon a helyen, ahol a szerettei bármikor nyugodtan meglátogathatják a sírját. Amit nem tudnának megtenni, ha a dadátokat ide temetnénk. Más szóval védjük meg a szegényeket a gazdagság érzésétől. Több tiszteletes, Santiago! Drágám, gondolom, milyen nehéz lehetett meghozni ezt a döntést. Nagyon sajnálom, hogy vitát generáltam azok között, akik a legfontosabbak az életemben. Tehát a döntésed. Ellene. Nem. Ezzel ne viccelődj. Jó. Van egy ötletem. Ez esetben döntsön egy demokratikus pénzfeldobás. Ez igenis komoly dolog, Santiago. Szerintem viszont Santiago fiamnak igaza van. Döntsön a szerencse. És hogy aztán ne vádolj csalással, dob fel te az érmét. Egy pillanat, Hannibal. A feleségedként én is szavazhatok, vagy nem? Te szavaztál, Damian? Én? Természetesen. Priscilla, azt akarjuk eldönteni, hogy Soledad dadám végső nyughelye a családi kriptában legyen-e. Édesem, tartsd szem előtt, hogy ezen a helyen kizárólag az elődeink nyugszanak. Köszönöm a felvilágosítást, kedvesem.
Nos, a döntésem pedig